Na hát ez az első videónk a csatornánkon, a La Caraza grottán, és mi egy 50-es éveinket taposó magyar házaspár vagyunk Budapestről. Az én nevem Orsi. Enyém pedig Zoli. És azért csináljuk ezt a csatornát, hogy megmutassuk nektek a házunkat Olaszországban, mert vásároltunk egy házat nemrégiben, ami erősen felújítandó, tehát mindenképpen lesz felújítósdi a csatornánkon. Tehát, hogy hogyan újítjuk fel a házunkat, ami számunkra is még sok kérdőjelet vet föl. Hát igen, tekintve, hogy azért mégse az itthoni viszonyok között kell gondolkozni, ahol azért már csak van jó pár évtizednyi tapasztalatunk. A mindennapokat illetően, ott viszont hát sok mindent újra kell tanulni, valamint szót kell érteni a helyiekkel. Így van, hogy tanuljuk is a nyelvet, mert a ház Abruzzóban van, Abruzzo tartományban. Ez nagyjából az olasz csizma közepén van. És fönt az Appenninek tetején. Igen, tehát ez a Abruzzo elég változatos, így geográfiailag. Már a délhez tartozik igazából, és van tengerpartja, ugye az Adriai tenger, és egészen az Appenninek nagyjából 3000 környéki csúcsaig tart a tartomány határa, és nagyjából egy vonalban képzeljétek el Rómával. Pescara, ez az Adriai tenger partján levő kikötőváros, de az is csak egy ilyen pár százezres város. A legnagyobb város Abruzzóban lélekszámilag. De mi nem tengerparti területen vettünk, hanem a hegyekben vettünk házat, majd azt is megmutatjuk nektek, hogy hol. Úgyhogy ez a kis bemutatkozó adásunk. Hogy azt ugye elindultunk igazából, miután megvásároltuk a házat, egy csomó mindent le kellett oda vinnünk, kiürítettünk egy lakást, és hát nem fért el minden. Az egyik dolog, a másik dolog, hogy egy csomó mindent oda szántunk, illetve hát szerszámaink is vannak, amiket ott fogunk majd használni. Esetlegesen olyan anyagok, amiket nem használtunk még föl itthon, azt is oda vittük le, illetve maradt egy raktárhelységünk még, amiben vannak dolgaink. De a lényeg, hogy tehát le kell transferálnunk oda a dolgokat. Ehhez kaptunk szerencsére egy segítséget, utánfutóbérlés is volt, autó is, és sofőrünk is volt, egy elég tapasztalt sofőr, akinek ráadásul már elég régóta fűz hozzá munkakapcsolat, meg barátság, úgyhogy vállalkozott rá, ő is imádja Olaszországot, úgyhogy minden együtt volt, hogy január legvégén, január 30-án leinduljunk. És akkor ezeket a kalandokat láthatjátok most itt az első videóban. Akkor itt vagyunk a furgonba, és megyünk Anversa felé, de majd csak holnap fogunk odaérni, mert hosszú az út. Mert nagyon hosszú az út, és este 5 órakor indultunk Budapestről, és most Posztolynában fogunk egyet aludni. Mindjárt éjfél. Majd Posztolynából posztolunk, esetleg. Így lesz egy jó kis szállásunk, és itt meg tudunk egy kicsit pihenni, és holnap folytatjuk az utunkat. És akkor már talán világosban ugye egy kicsit élvezetesebb képanyaggal is lehet szolgálni a útról. Igen, itt van mögöttünk egy utánfutónyi Hát holmi, azt holmi. ugye meg tudjuk ugye
hosszan terjed az autó, meg még nagyon kiszálló, bár hűvöske van, ott hátul még van egy futó is, úgyhogy ezzel érkeztünk, vagy megyünk, megorsolj. Csak inkább visszamászok, mert ez a 2-3 fok azért annyira nem kellemes, meg köd is van most. És kaptunk egy nagyon kedves ismerősünktől autós segítséget, és hát ő sofőrködik, és szívesen jön le velünk. Úgyhogy most az ő szerezte a szállásunkat is, és segített bepakolni cuccokat, meg majd segít kipakolni is, és felmérjük a terepet együtt. Aztán megyünk is tovább nem sokára, mert ha jól látom, már jön is Jóri. Késő délután 5 óra volt, addigra sikerült a pakolást megoldanunk, illetve hát ugye útba kellett ejtenünk még ezt a kis raktárhelyiségünket is, és hát summa summarum úgy terveztük, hogy éjfél környékére Posztolynába fogunk érni, és ott meg fogunk aludni. Ez ugye még Szlovénia. Így van, úgyhogy az út első szakasza az szerintem viszonylag simán zajlott Posztolynáig, és szerencsére a szállásadónk nem rökönyödött meg túlzottan azon, hogy ilyen későn kopogtattunk, mert itt a barátunk szerezte a szállást, és ő már ismerte, és hál' Istennek készségesnek mutatkozott arra, hogy ilyen késői órában is tudjon minket fogadni. Úgyhogy itt láttak egy-két képet majd a szálláshelyről. Nagyon szép kis település Posztolyna, és nagyon szép a környéke elsősorban. Főleg a hegyek belseje, ugyanis ott nagy cseppkőbarlangok vannak. Bizony. Talán a világ harmadik legnagyobb cseppkőbarlangja. Úgyhogy arról híres. Nekünk meg nagyon jó, mert útba esett, és közel van az olasz határhoz is. Úgyhogy innen folytattuk másnap reggel az utunkat. Hát rögtön bele is futottunk egy balesetbe. Hát nem rögtön, de ott azon a szakaszon, ami még úgy Velence, Padova környéken volt. Igen, hát egy majdnem 40-50 percet álltunk és vártunk, hogy meginduljon újból a forgalom. Csinálják ezeket az égetett karókat. Hát ez mondjuk lehet, hogy csak jel. Értem, de hát nincs sötét, vagy nem tudom. Hát nincs, de mondjuk egy... Nem baj, de ezt felhívják. De ilyet még nem láttam, hogy így oldják meg a elkerítést. Ez brutál jó. Ezt fotózz már el. Most videózza. Videózom. Ja, jó, ezt majd átküldhetem. Így van. Aztán mentünk tovább, miután tovább engedtek minket, illetve hát a forgalom tovább engedett minket, és Bologna környékén meg egy hatalmas zivatarfelhőbe sikerült bele autóznunk. Hát igen, Láthatjátok? az egészen Riminiig kitartott velünk az esőzés. Aztán utána úgy szép lassan elkezdett javulni az időjárás. Igen. Hát azt tudni kell, hogy nem csak az időjárás, meg nem csak a forgalom, meg a baleset, meg egyéb elterelések és útkarbantartások
akadályoztak minket, úgymond, hanem az is, hogy le kellett korlátoznunk a sebességünket, hiszen utánfutóval voltunk, úgyhogy Ilyenkor ugye 80 a megengedett legnagyobb sebesség. igen. Hát ezzel kalkuláltunk is, amikor számoltuk a menetidőnket. Hát ezért is volt a posztonai megálló, mert különben azért az egy nagyon durva lett volna egy egész napos pakolászás után neki indulni, és még 15 órákat akár levezetni, az elég masszív. Úgyhogy több megállót beiktattunk természetesen. Aztán már sötétedésre léptük át a Abruzzo tartomány határát. Ugye itt most úgy mentünk, hogy Bolonyától gyakorlatilag a tengerpart felé tendált az autópálya, és ez egy elég forgalmas, tehát elég nagy az átmenő forgalom így észak-dél irányban, és majdnem, hogy egyes szakaszai már a tengerpart mellett futottak, de a tengerből sajnos nem olyan sokat láttunk, mert hát nyilván nem tudtunk megállni az autópályán, meg az autópálya mellett mindenféle korlátok és zajvédő és egyéb elemek vannak, ami miatt Hát sokat nem látni a tengerből. sokat nem láttunk. Néha egy kicsit, hogyha magasabban ki volt emelve az autópálya, akkor egy messzebbre el lehetett látni, és akkor megcsillant a tenger. Hát sötétben tettük meg már ezt az utolsó szakaszt Pescara előtt, és Pescarától pedig áttértünk az A25-ös autópályára, ami elég jó minőségű, szóval hát valószínűleg Hát nem nemrég lehetett felújítva. Igen. És hát ugye ez megy ott a nagy hegyek közébe. Igen, ez is egy fő közlekedési útvonal, ugye ez Róma és Pescara között. Itt is elég sokan járnak, bár ezekben a késői órákban, tehát ez már ilyen fél hét körül, 7 óra körül inkább. Ja, hát már teljesen sötét volt, és a hegyekből semmit nem is láttunk ebből kifolyólag. Csak néha egy-egy városkának a távoli fénypontjai ott. Igen, Gyanúsan a horizont fölött pöttyözték az égboltot. igen, hát ezt majd 2 nappal később tudtuk megnézni, mikor hazaindultunk. De hát mi már azért voltunk ugye ott, de ez majd a későbbi epizódokból kiderül, hogy mégis hogy jutottunk ide ehhez a házhoz. Úgyhogy csak sejtettük, hogy valami nagyon romantikus vad táj lehet, magas Igen, mert hegyekkel. hát vonatból láttuk már a környéket. Igen, és egy beszűkülő völgyben ment az autópálya, illetve sok alagút volt. Átfúrták a hegyeket. És hát nem tudom hányadik alagút után végül Coculónál hajtottunk le az autópályáról. Coculó az egy ilyen szomszédos település Anversához képest, egy ilyen 6 kilométernyi, és mi Anversába mentünk. De nem mentünk be rögtön a kis településre, hanem
hanem egy bioagriturizmóban foglaltunk szállást, ahol már korábban is megszálltunk, tehát már ismerős volt a hely. Menet közben foglaltam a szobát, tehát ahogy utaztunk, mert már szinte ismerősként így tudtam írni a WhatsAppon a szállásadónknak. Ez egy pici ilyen panzió, de egyben egy biogazdaság is, és arról híres, hogy itt Abruzzo, ugye, hogy a birkatartás, az állattartásról híres, és ez az agriturizmó is ezzel foglalkozik, itt a hagyományok ápolása is nagyon fontos, illetve a sajtkészítés. Hát meg van gyümölcsös, meg sok minden más is természetesen. Olajbogyó, igen, tehát hogy ezek nem csak húsáru, mind hozzájárnak, hogy méz, de ez már ugye a környéken, tehát ugye a híres az abruzzai méz, de a borok sem megvetendők errefele, tehát van szőlő. Illetve létezik egy, mondhatni, abruzzói unikum, mert hogy egy hasonlóan gyógynövényes, keserű ízvilágú likőr. A Genciana. Na, és hát mi mással kocintottunk volna a megérkezési körmére, mint ezzel a finom nedűvel. Úgyhogy itt készült is rólunk egy fotó, amit ott egy vacsorázó párnak az egyik tagját kértük meg, hogy készítsen rólunk. Megérkezés örömére kocintottunk. Akkor hogy szokták mondani, fenékig. Ja. Fenékig. Ez nagyon fontos. Ezt nem szabad fenékig. Ez nem szabad. És hogy miért nem ott aludtunk, mert egyrészt, mert berendezés az nincs, fűtés nincs, víz, mint olyan, még nincs. kivéve ugye azt az egy szerencsés helyzetet, hogy van egy forrás közvetlenül az ajtóval szembe az utca túlsó felén, ahonnan non-stop ömlik kifelé a jéghideg finom forrás. Tehát ott tudtunk inni, meg kezet mosni. Inni, meg mosakodni lehet, hogyha az ember elég elszánt a mosakodás szempontjából. Hát nekünk most jól esett a hideg víz. És másnap, hát nem keltünk korán, egyrészt mert fáradtak voltunk, másrészt mert a reggelit is viszonylag későn szolgálták fel az étteremben. Ez Olaszország, tehát Olaszországról este meg beszélünk. éjszaka tovább tart a élet, nappal meg később kezdődik, és még sziasztáznak is egyet. És még ott a sziaszta, így van. Úgyhogy ezt szokni kell. Tehát mi nem ehhez vagyunk hozzáedződve, de szerintem hozzá fogunk tudni szokni előbb vagy utóbb. Na mindegy, a táj varázslatosan gyönyörű volt, tehát így sötétben nyilván nem tudtuk felfedezni, illetve mi már tudtuk, hogy mire számítsunk nagyjából, de ez minden évszakban azért más képet mutat. Hát most Hát igen, is. főleg, hogy nagy szerencsénkre ugye reggelre teljesen kitisztult az idő, Bizony. és messzire el lehetett látni a agriturizmónak az udvaráról. Igen, ott van is egy olyan pad, amit direkt oda helyeztek el vagy olyan pontra, ahonnan a legszebb a kilátás, vagy a legmesszebb lehet ellátni. És gyakorlatilag akadálytalanul lehet látni a környéket. Egészen a Majella hegyláncáig, ami most nagyon szép havas volt. Úgyhogy nagyon varázslatos volt. Szerintem mert így még nem is láttuk ezt Igen. a tájat. Hát havasan ugye láttuk már Hát igen. tavaly, mert ugye tavaly márciusban, amikor ott voltunk. Igen, egy akkor azért hónappal később még volt hó voltunk. a tetején, de már kevesebb, mint most. Viszont most nagyon szépen úszott a köd a Majella lábainál, ott a Sulmona város. Úgyhogy a reggelit követően pedig neki fogtunk és leautóztunk Anversába, megpróbáltuk megközelíteni minél jobban a házunkat, ami egy kisebb autóval
működött volna, de így, hogy egy nagy autóval voltunk, plusz utánfutóval, hát így sejtettük, hogy hát kicsit tartottunk tőle, és hát be is igazolódott, hogy nem tudtunk lemenni teljesen a házig. Úgyhogy előbb az utánfutót kapcsoltuk le az autóról, aztán az autót is le kellett parkoljuk egy ilyen 70-80 méterre a háztól. Vissza vannak megszögetve ezek a... Buongiorno. Questa? Ez fönt van. Na, hát akkor Most, gyere most beljebb. Na, menjünk beljebb. Beljebb. Az egy pohár pesgőt hozhattunk volna. Utána úgy bemanővereztünk, úgy Kézi kocsival, gömbösséssel igen, meg a saját kezünkkel, lábunkkal. Tudtuk lecipelni a bútorokat és szerszámokat és egyéb dobozokat. Úgyhogy nem volt egyszerű, hát én nem számoltam, hányszor fordultunk, őszintén szóval, de hogy ilyen 30 forduló biztos volt. Hát több is volt. Lehet, hogy még több is. Nem is. Így hárman csináltuk, úgyhogy hogy Józsi barátunk az utánfutóból, ugye, amivel messzebb tudott csak De azt leállni. ugye felhozta a furgonig, meg a furgontól Igen, meg a vittük még egy furgontól vittük csomót. tovább. Igen. Nekünk lefele kellett a súlyt cipelnünk, és visszafele már üres kézzel mentünk, de így is azért Hát az volt egy szép kicsit hosszabb, a másik kicsit rövidebb volt, csak ott megemelkedőn. kellett Azért nem felcipelni. teljesen mindegy, de hát azért itt az ember egész másképp cipel mondjuk bútort is, hogyha közben szembe ilyen szép hegyekre néz, és viszonylag kellemesen sütött a nap, 11 néhány fok biztos volt, Úgyhogy csicseregtek a most nagyon madarak. szerencsénk volt az időjárással, mert ugye eshetett volna, vagy szitálhatott volna a köd, vagy bármi Hát egy ilyen mint hogy a hegyvidéken. hírek szerint most éppen, amikor ezeket felvesszük, akkor is esik a hó arra felé. És aztán a végén ültettünk is, miután kipakoltunk mindent, hoztunk magunkkal az itteni kertünkből néhány magas lángvirágot, fehér színűt, alias phlox, és azokat egy jó nagy tövet hoztunk, az kétfelé lett elosztva, és ott a rézsűben, ugye ez nem a saját kert, de ott, aki ott lakik, az látszik, hogy ez gondozva van. Tehát voltak már ott növények, és akkor ott azok közé mi is beültettük a mi kis magyar lángvirágunkat. Buongiorno. Buongiorno. Cosa fate? Buongiorno. Elfoglaltuk. És akkor jött is egy ottani lakó, mert elég sokan sétálgattak ebbe a jó időbe, ugye szombat volt, és akkor meg is kérdezte, hogy mit csinálunk, és el kellett magyaráznunk, hogy virágot ültetünk, és akkor, hogy és ő szerencsére beszélt egyébként angolul is, de olaszul kérdezősködött először. Vannak egyébként, akik nem olasz anyanyelvűek, tehát más országok állampolgárai is felfedezték maguknak ezt a környéket. Ilyen egész konkrétan több Hollandok vannak, így van. ismerőssel is összetalálkoztunk már úgy interneten. Igen. Valóságban még ugyan nem, de már tudtuk, hogy ők hol laknak, mi hol lakunk. Nem sokára be is esteledett, és ott tettünk még egy sétát a kivilágított, hangulatos kis utcák vannak tényleg. utcákon. Ugye a templomba kerestünk egy misét, de aztán valamiért aznap nem találtunk, vagy abban az időszakban nem volt mise. Nem találtunk semmit se, vagy semmi se volt. Semmi sem. De a főtéren azért voltak még emberek, és ott kávézgattak, meg borozgattak, meg aperoloztak, meg nem tudom, mit csináltak. Mi meg akkor visszabandukoltunk, illetve visszaautóztunk a szálláshelyünkre.
belefutottunk még karabinierékbe is, akik először mondták, hogy arra nem mehetünk tovább így utánfutóval. Bár nem egészen értettük, meg keresztábla semmi nem tiltotta, tehát Mindegy, szerintem csak tanácsot akartak adni, hogy ebben a hosszú autóval inkább nem menjünk arra. Választunk másik utat, aztán az bioagriturizmóból jött az Alicia, vagy ő volt a recepciós, meg mindenes, és akkor ő meg ott lakik azon a környéken pont, és pont belefutottunk, és mondta, hogy mi ott a vendégek vagyunk, és ott szálltunk meg, és nyugodtan tovább mehetünk. Sőt, ő utána beült az autójába, és elkalauzolt minket, hogy milyen irányba lenne célszerű nekünk menni. hát persze visszataláltuk volna, hiszen lefelé is ott jöttünk. Persze, már ismerjük, mint a tenyerünket, azt az útvonalat, többször megtettük, úgyhogy nagyon, nagyon jó kis kaland volt ez is, hogy a karabinierik után a helyi erők segítségével tovább engedtek minket. De egyébként nem büntető szándékkal álltak ott, csak segítő szándékkal. Abszolút. És akkor volt még egy élményünk, ugye a birkafejés. Pont abban az időszakban értünk az Akolban, és mivel nyitva volt az ajtó egy résnyire, ezért bekukucskáltunk, és utána, mivel beengedtetést nyertünk, Mondom, hogy senki nem tiltakozott, se kutya, se macska, se ember, pedig voltak kutyák, nem macskák is és emberek is. és macskák és emberek is, és voltak kecskék is, és voltak bárányok is, bárányokból nagyon sok. Hát tekintve, hogy egy egész nyáj van, ilyenkor téli szálláson. Úgyhogy voltak kis bárányok, meg voltak nagyobb birkák, és meg akkor feketék, fehérek. és egy ilyen fejőgépbe beterelgették, így csoportosan őket, és a nem tudom hányadik csoportnál tartottak éppen, és akkor mi is levideózhattuk, sőt, Józsi ki is próbálta a fejést. Megint vacsoráztunk, szállás elfoglaltuk, és aludtunk egy jót, mert másnap korán kellett kelni, hogy még Hát idővel igen, tudjunk is még indulni. reggeli előtt elindultunk jóval. Hosszú volt az út visszafele is, mert hiába volt üres az utánfutó, meg a kocsi. Hát De- attól még a 80 az 80. Igen, továbbra is tartani kellett a sebességkorlátozást. És bizony azért kamerák nagy számban vannak itt, meg Bizony. átlagsebességmérést is csinálnak a olasz strádán, tehát jobb félni, mint megijedni. Igen. Vagy jobb félni, mint sokat fizetni, így is mondhatnánk. Igen, végig volt persze autópálya matricánk, mert több autópályát is Hát érintettünk. ugye oda be se lehet menni anélkül. Így van. Úgyhogy ugyanazon az útvonalon nagyjából, ahogy jöttünk, vissza is jutottunk Budapestre a hajnali 2-kor hétfőn. Úgyhogy sikerült mindent, amit akartunk levinni. Ha még lesz olyan, akkor majd ez külön kör lesz, és hát nagy valószínűséggel nem autóval fogunk közlekedni, hanem továbbra is repülővel Rómáig, és Rómából meg vonattal Sulmonáig, és onnan pedig egy helyi buszjárattal. Vagy Kokullónál leszállunk, mert a Kokullónak van vasútállomása. És onnan egy kis séta. Igen, bár vicces egyébként, mert Kokulló sokkal kisebb, mint Anversa. Hát igen, csak több minden van közel hozzá, tehát ott praktikusabb Csak volt. jobb a Ugye van helyzete. Anversának is egyébként vasútállomása, vicces módon ugyanolyan távolságban körülbelül, mint a Mint Kokullói, Kokulló. tehát itt igazából nem lett volna az se jobb. Csak ott meg nem áll meg a vonat. Az egy... lesz majd egy olyan útunk is, ugye tavaly volt májusban egy olyan útunk, amikor Kokullónál szálltunk le a vonatról, és onnan gyalog mentünk be Anversába, de akkor az egy május és egy meleg, viszonylag meleg, kellemes időszak volt. Igen, hát ez lesz majd a kis blogocskánknak a következő posztjaiban.
megírva, úgymond, ott már ugyanis sok történeti dolgot, meg egyebet megírogattunk itt a kis projektünk kapcsán, tehát hogy lent megnézitek az URL-eket, akkor ott meg lehet találni majd a mindenféle egyéb hivatkozást a Igen, hát folyamatosan már próbáljuk, összerakott tartalmakhoz, bocsánat. folyamatosan próbáljuk a tartalmat frissíteni, meg újabbakat fölrakni, úgyhogy van már előzmény sztorink, nem is egy kis posztunk, úgyhogy itt el tudjátok olvasni, hogyha még nem most találtatok csak ránk, akkor mindenképpen javasolt, és hát kövessetek minket továbbra is, mert be fogunk nektek számolni akkor arról, hogy hogyan haladunk a Dolgokkal, meg hát azért csak dolgokkal. el fogunk menni a környéken ide-oda-amoda, hegyre Ezt föl, meg tervezzük. völgybe le. Ezt tervezzük, hogy ha ott vagyunk, akkor azért a környékből is minél többet szeretnénk megismerni, és titeket is megismertetni. Hiszen Abruzzo egy ugye Európa zöld tüdejének is mondott, vagy a legzöldebb tartomány Olaszországon belül, a legdiverzebb, így a fajok Európai szinten tekintetében, európai szinten is. Nagyon tiszta vízű vízfolyásokkal rendelkezik, nagyon jó levegővel, magas hegyekkel, tengerrel, és nagyon folyókkal, patakokkal. És mindezt még megspékeli az, hogy ugye már a normannok is errefelé építkeztek és laktak és Igen, de történelem élték a az, világukat, tehát azért ugye elég erőteljesen átjárja az emberi jelenlét és nyomok tömkelege is az egészet. tele van gyönyörű kis településekkel, kőházakkal, várakkal, olyan erőddel, ami 1500 méter magasan van fönt, tehát ez is ilyen Több filmnek volt a reporter, helyszíne. ilyen filmforgatási helyszínek vannak, nem is egy a tartományban, úgyhogy, és egy eléggé felfedezetlen tartomány Olaszországon belül. Én még nem találkoztam a saját ismerősi körömben olyannal, akinek tudta volna, hogy merre található, és hogy Egyetlen miről kivétel híres. volt, Igen. Tehát ugye az emberek többsége hallani még esetleg hallott róla, de nem látott belőle semmit. Hát mi is így voltunk ezzel, úgyhogy ez így szégyen, nem szégyen. Szerintem nem szégyen, és szeretnénk megmutatni belőle minél többet, és mi is felfedezni magunknak. Hát ha van kedvetek, tartsatok velünk, iratkozzatok föl ide a csatornára is, Csatornára. lehet olvasni a blogokat, Mi szívesen vagyunk látunk Facebookon is. minél több embert itt, és a kommentekben természetesen írjátok meg, hogy mennyire tetszett az adott epizód, illetve a kérdéseiteket is szívesen vesszük. Úgyhogy most ennyi most ebben az epizódban, és földre. Mi igyekszünk hetente legalább egy videót elkészíteni nektek. Sziasztok! Sziasztok!